Tihanyban vagyunk, Tihanynak a Kopaszhegy nevű területén, ami egy nagyon csuszamlós vulkáni működések után fennmaradt terület, ami nagyban meghatározta az építészeti koncepciót. Maga a terület adottsága eléggé zaklatott, nagyon meredek telkek vannak ezen a környéken, viszont ennek az az előnye, hogy nagyon közel vagyunk a Balatonparthoz, megkapjuk a hegy és a Balatonpart találkozásának a speciális hangulatát. Bara Ákos vagyok, a BAD vezető tervezője. Az alapvető és legnagyobb probléma az ezen a helyszínen, hogy egy nagyon meredek, nagyon instabil talajon lehet építkezni, illetve az, hogy a területben benne rejlik az, hogy nagyon jó kilátása legyen, de ezt a kilátást el is lehet veszíteni. A teljes építészeti koncepció körül a két problémakör körül forgott, és ebben szerettünk volna megtalálni egy olyan koncepciót, ami a maximális használhatóságot eredményezi. Koncepcionális részt érdemes több szekcióra szétszedni. Az egyik az a Tihany modernista építészetének a hagyományai, ez a Dianóczky, Szitja és Bérces által megalkotott vonal, a 60-as évek közepéről beszélgetünk. Ennek volt egy előzménye, ami egy ilyen építészettörténeti rész, egy 1957-es Balaton rendezési terv, ami az építészetet próbálta egyenesbe terelni és kijelölni azt az irányt, ami kívánatos a Balaton környékén. És hát ugye a koncepcionális részbe beletartozik az is, hogy ma mit lehet létrehozni, mire szeretnék használni ezt az épületet. A történeti részben kerestük a kapcsolódást, mert ezen a területen állt eredetileg egy ház, egy lapos tetős ház, amit a 60-as évek végén építettek, 3 szintes, tulajdonképpen az az épület ebbe az épületbe beleépült, nem volt a háznak közvetlen kert kapcsolata, csak a bejárati ajtón keresztül és a teraszokon lehetett élni, és a meredek telek fölfelé kihasználatlan volt. Mi megcseréltük ezeket a funkciókat, fölhoztuk az emeletre a nappalit, összekötöttük a telek hátsó részével, és a teljes területet megpróbáltuk kihasználni. Tipikusan az a méret, ami ez a ház, ami valójában már nem a 2-3 hetes nyaralásokról szól, hanem egy egész évben használható épület kellett, hogy legyen. Ennél az épületnél már egy más lépték jelenik meg, de az építészeti forma nyelvében visszanyúlik abba a korba és azokhoz az építészeti motívumokhoz, amik akkor keletkeztek. Próbáltuk az épületnek ezt a pavilon jellegét a lehető legtovább az építészeti koncepcióban megőrizni, és az építészeti forma nyelvébe ezt a könnyedséget, lazaságot benne tartani, amit a 60-as évek formanyelve eléggé szépen megengedett számunkra. Akkor, amikor eltelik majd 10-20-30 év, és rákerül a patina, és érezni lehet emellett az időt is, akkor zavarba ejtően nehéz lesz eldönteni, hogy ez az épület ez egész pontosan mikor is készült el. Ez egy szemlélet, amit csak akkor lehet bejárni, hogyha egyszerűen ez a tulajdonosi szándék ezt akarja, és nem akarja magát később meggondolni. Tehát itt nagyon sok minden határozottan el van döntve, ezért egy sok tonnás szikla darab a konyhapult például. Kőtől, a betontól, az üvegtől, a sárga résztől, a kortenacéltól egy olyan patinát kapunk, ami jól áll ezeknek az építőanyagoknak, és ez is egy tudatos döntés volt, hogy ebben az épületben csak a természetes anyagok jelenjenek meg, és azok az anyagok, azok kalkuláltan, az öregedésből adódóan egyre szebbek lesznek. Itt én azt gondolom, hogy ami a fontos egy ilyen típusú épületnél, az ennek a filozófiának az elfogadása, és az, hogy amikor az ember a kezébe vesz egy régi tárgyat, és ugyanannak a tárgynak az új megfelelőjét, akkor az óvatos és megkímélt használatból adódó szép patina, az nagyon-nagyon sokat tesz hozzá egy tárgy értékéhez az új tárggyal szemben.
keret nélkül üvegfalak szegélyezik ezt a nappalit, 3x9 méter a 3 oldala, jelentős magassággal, küszöb nélküli kialakítással. Ez kimondva kimondatlanul, de a háznak ez az egyik legfontosabb eleme, és azt gondolom, hogy ez úgy sikerült, hogy ezt megterveztük. Károly Gábor vagyok, az Unlimited Perspective Magyarország egyik tulajdonosa, ami a Panoráma minimál nyílászáró rendszer kizárólagos Magyarország képviselője. Panoráma ez egy világ egész területén dolgozó cég, Ausztráliától Kaliforniáig több mint 60 országban van jelen. Ez egy svájci-portugál cég, és Portugáliában rendelkezik 2 gyártóbázissal, onnan látják el az igényeket. Van egy mondás, hogy sosem projektet kell választani, hanem ügyfelet, és itt azért csomagba kaptunk egy maximalista megrendelőt, és egy ugyancsak maximalista és kompromisszumok nélkül tervezőt. Piacvezetőként, vagy azt gondoljuk, a piac egyik világszinten meghatározó cégeként, ez igazából ez nem csak egy pozíció, hanem általában egy kihívás is és felelősség is, mert folyamatosan termékfejlesztésben van a cég. Egyik oldalról egyedülállóak vagyunk abban, hogy saját üveggyárral rendelkezik a cég, egyik versenytársunk sem, ami azt jelenti, hogy annak az üveggyárnak kb. 80-90%-át csak a Panoráma termékekhez biztosítja, és ekkora méretek és ilyen megmunkálás és ilyen élesztés esetén nagyon fontos az, hogy ez a gyár ezekhez a termékekhez akár iparági sztenderdeken belüli tűrésekkel is dolgozzon. Nagyon sok olyan építész kapcsolatunk alakult ki az elmúlt 8 év alatt, akik azokat az értékeket hordozzák, és olyan előremutatóan tudnak gondolkozni, és olyan előremutatóan tudnak alkotni, mihez mi nagyon szívesen vagyunk partnerek, és szeretnénk azt, hogy az ő munkájukhoz és az ő sikereikhez a mi munkánk is hozzájárulnak. Bódis László vagyok, az Archisét Kft. Ügyvezetője és tulajdonosa. Már rögtön a cégünk működésének elején megmutatkozott, hogy az építészeknek sokkal szerteágazóbb igényei vannak, így rövidesen az Archisét Kft. Elkezdett saját tervezésű megoldásokat nyújtani az építészek részére. Kérés az ügyfél részéről ennél a tihanyi munkánál az volt, hogy a minimál frame window nyílászárókat szeretné a legkevésbé megtörni az árnyékolók beépítése kapcsán. A szabad kilátást szeretné megtartani, ugyanakkor hatékony árnyékolást szeretne megvalósítani. Nagy felületekről van szó, és a Balaton közvetlen közelében található az ingatlan, így feltétlenül csak olyan megoldások jöhettek szóba, ami akár 100 km/h feletti szélállósági mutatókkal rendelkezik. Volt néhány speciális kérés is, például egy sarokban elhúzható tolóajtó, ahol az árnyékolást úgy kellett megvalósítani, hogy semmilyen megvezetés, lefutósín vagy sodrony ne maradjon ott, amennyiben az árnyékoló fel van húzva. A választott textilek esetén fontos volt, hogy szabad kilátást biztosítsanak, ugyanakkor megfelelő árnyékolási hatásfokot érjünk el velük, és valamilyen szinten belátásgátlást is meg tudjunk valósítani. A legnagyobb kihívás a tervezés során az, hogy a nyílászáró rendszerhez úgy tudjuk illeszteni az árnyékolókat, hogy ne takarjanak ki semennyit az üvegmezőből, mégis statikailag megfelelőképpen tudjuk rögzíteni magát az árnyékolót is. Ez a zárófödém. Ez azt gondolom, hogy tervezésileg is egy bravúr volt, kivitelezésileg is egy bravúr volt. Úgy kellett ennek bravúrnak lennie, hogy ez egy szobor. És azt gondolom, hogy ez az a fő motivum, ami egyébként összességében mindenhol érezhető ezen az épületen. Azt gondolom, sikerült egy olyan speciális hangulatot elérni itt, ami
minden ide érkező embert megérint ezzel az egységével és avval a kötetlenségével, amit egyébként az építészeten keresztül sikerült átvinni és lényegíteni.